csatlakozva ezen a héten, március 20-tól 27-ig minden felkért intézményben, ahol dráma folyik, valamilyen különlegességet kértek tőlünk, hogy hirdessük ennek a jótékony hatásait, és remélem, hogy azok. Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Mi már szoktunk itt aludni, meg szoktunk együtt főzni, tehát ez nekünk nem olyan újdonság. Ami elkövetkezőkben következik, néhány olyan programra szeretnénk felhívni a figyelmet, ami érinti a gyerekeinket, majd 3 előadás látható itt ebben a térben, és a 4. kinn az udvaron sajnos, mert nem tudtuk megoldani technikailag, de jól is fog esni, hogy egy kicsit a levegőn vagyunk. Amit szeretnék kérni, azt a gyerekektől kérem először, hogy egy nagy tapssal köszönjék meg azt, hogy eljöttek a szeretteik megnézni a műsorukat, és segítették a munkánkat. Taps! És ez a taps fejezze ki azt a köszönetet, hogy ránk bízták a gyerekeiket, és támogatták nagyon-nagyon sok mindennel a mi munkánkat. Mondva ezt a gyönyörű szép napot, amikor reggel végigénekeltük az utcát, felébresztettük az embereket, mindenütt dicsérve minket, a táborokat, a szállítást, a főzést, és nem is tudom felsorolni, hogy mi mindent. Köszönöm szépen! Nagyon röviden szeretném folytatni, mert igazából az a cél, hogy a gyerekeké legyen a szó, de meg szeretnénk ragadni az alkalmat, hogy a nyári zamárdi táborról egy pár szót és egy pár képet szeretnénk mondani, illetőleg mutatni. Sajnos elnézést a technikáért, de csak így tudtuk megoldani, ott láthatók a zamárdi képek. Annyit szeretnék mondani, hogy a zamárdi színjátszó tábor idén is, augusztus 3-a és 10-e között lesz Zamárdiban. Ez hivatalosan a Pest megyei gyermek és diák és gyermekszínjátszó tábor a neve, és úgy tessenek elképzelni, hogy ez a tábor most már 23. alkalommal, vagy 24. alkalommal, ezt mindig, tehát ezt nem szoktuk tudni pontosan kiszámolni. 1993 óta minden nyáron megrendezett, és az idén is meg lesz rendezve. Ez egy olyan tábor, ahol napi 6 órát próbálnak együtt a gyerekek, este mindenfajta közös program van. A tábor mellett 3 perc sétára van a Balaton, és olyan gyermek és diákszínjátszó előadások születnek, amik máshol is nagy sikert és jó karriert futnak be. Annyit szeretnék elmondani még erről, hogy vannak olyan rendezői a tábornak, akik 6-7 évesen gyerekként kezdték, és most már tanárként és rendezőként működnek közre. Tehát ez olyan, mint egy nagy család, nagyon-nagyon nagy élmény, és nagyon szeretnénk, hogyha a gyerekek minél többen részesei lehetnék. Úgy tessenek elképzelni, hogy itt egy hét alatt megtörténik az, ami itthon egy év alatt. Csoport alakul a tábor legelején is, a tábor zárásra pedig előadás, mint amit itthon egész évben csinálunk. Csak hát ott töményen, gyors egymás utánba történik minden. Azért jó ott rendezni, mert van zenész, aki segít, van mozgástanár, aki segít, hasonló gondolkozású alkotómunkával foglalkozó emberek gyülekezete, és a gyerekeknek a több mint 70-80%-a visszajár. Úgyhogy ennyit szerettem volna elmondani, és nagyon-nagyon szeretnénk, hogyha minél több gyerekünk részese lehetne ennek az élménynek. Ez volt az egyik toborzó, a másik toborzó pedig az igazgató úr segítségével iskolánk pályázott egy beregszászi turnéra. Szeretnénk elvinni az összes színjátszó csoportunkat. Ez most általában ennek a köztudatban az szokott az akadálya lenni, hogy háború van. Van egy Kárpátaljáról származó kollégánk, akinek nagyon pontos ismeretei és tudása van Kárpátaljáról. Erről a túráról ő fog beszélni azért, mert én itt Kárpátaljáról hiába mondok bármit is, az nem lesz olyan hiteles, mint annak a szavai, aki onnan származik. Úgyhogy Gézáé a szó.
És amíg kifárad ide, addig azt szeretném elmondani, hogy egy 7-es turnéra készülünk, és jövő hét hétfőn tudjuk meg a pályázatunk eredményes volt vagy eredménytelen. Ha eredménytelen, akkor az egész ugrott, mert nem szeretnénk, hogyha ez sok pénzbe kerülne. Hogyha nyerünk, akkor a jövő héten megkezdjük a konkrét szervezést. Bakó Géza vagyok, Kárpátaljáról származom. Tudom, hogy a médiákban rengeteg rossz hírt lehet olvasni, ezek a jelentős része sajnos igaz, de ez a háborús övezet tőlünk 1500 kilométerre van, tehát Kárpátalján hál' Istennek nyugalom és csend van. Amúgy is az ott élő nemzetiségek az évszázadok alatt megtanultak közösen élni egy viszonylag kis területen. Nekem a behívások miatt kellett eljönnöm, tehát férfit 20-tól 60 éves korig nem sokat lehet a falvakban, városokban találni. Azt szeretném még mondani, hogy ha a helyzet rossz lenne, akkor nem maradt volna otthon a családom. Tehát én egyedül jöttem, ők otthon vannak, feleségem dolgozik, gyerekek iskolába járnak. Tehát ha veszélyes lenne, akkor gondolom elhiszitek, hogy akkor nem maradtak volna otthon. Persze nem tudok semmit garantálni, ez szülők döntése, de még egyszer mondom, tehát ott veszélyes helyzet nincs, körülmények nyugodtak. Készítettem egy pici kis prezentációt Kárpátaljáról, gyönyörű helyekkel. Szeretnénk először is ezeket a helyeket bejárni, Körösmezőtől, Munkácsivár, Verecke, át Hungvárig, tehát azokat a helyeket. És mellette, ha úgy adódik, akkor május 9-én és 10-én van Beregszászon a Kárpátaljai Gyermekszínjátszó Fesztivál, és akkor szeretnénk a csoportokkal részt venni ezen a fesztiválon. Persze ennek az a függvénye, hogy nyerünk a pályázaton, és hogy hogyan viszonyulnak a szülők az utazáshoz. Én tudom, én is édesapa vagyok, hogy az ember félte a saját gyermekét, én ezzel teljesen egyetértek, ezt mérlegelni kell önöknek és dönteni. Már tavaly is úgy volt, amikor még otthon voltam, én voltam az egyik főszervező ennek a fesztiválnak, és akkor is már ezt a fesztivált kiterjesztettük egy Kárpát-medencei fesztivállal, meg volt akkor is már a pénz, és ugyanígy meghívtuk a Tibi és Évi barátaim csoportjait, meg Erdélyből is, meg Felvidékről is csoportokat, sajnos már akkor se engedték. Tehát a helyzet miatt a szülők nem engedték a gyerekeket. Én csak annyit tudok mondani, hogy kérem, gondolják át és döntsenek felelősségteljesen, de még egyszer mondom, hogy szerintem a helyzet nyugodt és semmi háborús dolgot ott nem lehet érezni Kárpátalján. Köszönöm. Akkor most már az előadásokkal folytatódik, Gézáék csoportja kezd. Annyit szeretnék mondani, hogy februártól dolgozunk együtt ezzel a csapattal, tehát itt még 2 előadásról nem beszélhetünk. 2 rövid improvizációt fognak látni. Hát én szeretek így dolgozni, hogy van egy alaptörténet, van egy helyszín, van egy elképzelés, és akkor ebből a gyerekek improvizáció alapján áll össze egy előadás. Hát majd egy rettenetes nagy görög hősről, Thézeusról szeretnénk játszani, de humorosan, úgyhogy ebből látnak majd 2 improvizációt, kérem fogadják szeretettel. Gyertek akkor egy közelebb. Azért jó, hogy hoztunk, mert tudod, mi mindig elvizettem a szavát. Kárpátalja. Ki mi lesz? Egy ja. Nem tudom, mi ez a cucc, de ez nagyon ott van. Zeus, mindig itt hagyod a nyambat villámodat. Olyan rendetlen vagy. Nyambat kókos villám mindig bekad. Tehát akkor kezdjük is. Üdvözlöm a kedves nézőket a mostani... Erosz, mit csinálsz? Mit csinálsz? Hát elmondasz mindent! Hát de megbeszéltük, hogy én rendezek most. De hát így nekem nem fognak semmit csöpelkelni, hogyha te rendezed le! De nekem
De megbeszélhetünk. Tegnap. Nem! Készpontom, vita leszárva, jó? Üdvözlök mindenkit az én nyári olimpiámon! Amit nekem kéne csinálnom. De nem fogod! Igaz, mínusz 350-ben vagyunk, de most érzem, hogy nyerni fogunk! De hogy fogunk, ha peremezed? Na! Beszeretném mutatni önöknek a két versenyzőnket! Kirakusz Pusztust! És Tézeuszt! Várjál. Mindkettő olyan, mint egy pávián. Hülye és csupasz is. Igaz. 3 versenyszám lesz. Úszás. Aztán repülés és zuhanás. Hát a repülés az nem valami biztonságos, úgyhogy nem. Ehelyett lesz box és futás. Az nem jó. Miért nem? Na, abban nem vagyok jó. De nem is fog szerepelni. Első versenyszámunkhoz álljanak oda a rajthoz, az úszáshoz. Vigyázz! Rajt! Pussatok! Te hülye gyerek, úsznak! Akkor úszatok! És nagyon lassan úsznak, olyanok, mint a robotok, de Tézeusz, mint egy robot! Megnyerte! És kirakusz Szegény Tézeuszt nem tanították meg úszni, ezért elsüllyedt. Jöhet a második versenyszám, a box! Kedves Na, mindenki fogja fiatalok! Ne, Erosz, mit csinálsz? Gyere vissza! Én vagyok itt a király! És kiütötte! És Kirakuszt is kiütötte, és nyer! Erosz a győztes! Na jó, de most már gyere, Buksi, gyere! Na, jó, na, most már zárva tartom. És jöhet a harmadik versenyszám, a futás! Tézeuszra fogadtak Tigrészen. Mennyit? Hát 50 millió, de nem vagyok te kártyádon, nincs baj. Egy pillanat, kedves nézőink és versenyzőink, technikai okok miatt egy pillanatra álljunk meg. Jó. Figyelj, tudod, hogy barátok vagyunk, Léci? Figyelj, ezt megbeszélhetjük, Léci? Léci? Na most már láthatatlan vagy, és néma. Oh. Na tudod, kinyitom neked az ajtót, te kimész és elgáncsolod Kirakuszt, jó? Na, menj. Na rendben, kedves nézőink és versenyzőink, visszatértünk, és mehet! Vigyázz, kész, rajt! És futnak, és ne, te mit csinálsz, te szerencsétlen? Ne, és Tézeusz elesik, és Kirakuszt nyert, ne! Oda elbuktam 50 millát, de... Engedj már be, meglátnak! Állat! Engedj már be! Na, nyertünk, sikerült! De nem nyertünk semmit! Hát a végrát kellett, nem? De ráfogadtál! Tényleg? Ja, tényleg. Tehát, kedves nézőink, ennyi lenne a mostani olimpia. Találkozunk 4 év múlva Budapesten! Következő a feltétel. Amelyik őtök nyer, az maradhat az étterem főséfjének, amelyik őtök veszik, az meg megy a merre le. 20 percetek van, hogy elkészítsétek a saratot. Kezdetitek! Hány éve dolgozol? Semmi között hozzá. Képzeld el, én már 5 éve. Tudod, én nagyon szeretik maradni. Képzeld el, hogy az ükapáimnak az ükapjai is itt dolgoztak. Nem érdekel a családot. Hoznék az egész családunkra, hogyha itt maradnék. Tudod, mi az a specialitásunk? Nem is érdekel. Hát, akkor érdekel, de én elmondom. A roziboros filmoskoltál. Nem lehet főzni, akkor közben. Jól vannak. Aztán képzeld el, először is kell egy teáska. Amit be kell tenni a rozikhoz. Az úgy volt, hogy bele kell ölteni a rozébort a teáskannába, aztán pedig szépen fel kell forralni hetesen. Végre abba hagyta, aztán úgy... Ja. Megfojtam. Az nem jó ötlet, mert életfogytiglant is kaphatnál. Ami nem jó, és már van rajtad kívül egy kanalas gyilkos. És különben is még azt sem tudom, hogy mivel ölnél meg. Mondja, bármivel.
Hát ez nem lenne. Vége! Kérjük szépen a... Én pályafutásom alatt soha nem láttam ilyet a sarat. Mi? Nem tudom. Lehet kellett volna hozni egy patkát, hogy megnézze, van-e benne ilyen. Én ezt nem merem megkóstolni. Nem tudom. Szerintem egyértelmű döntés. Hát igen. Gyertek ki, egy szívesen. Annyira jó szakácsik vagytok. De tényleg! Ja, mégsem. Húzatok ki, nem mind a ketten ki vagytok rúgva. Hát én tudom. Nagyon pici türelmet kérünk, ígérem, hogy fél percnél nem lesz több. És addig szeretném elmondani, hogy mit tetszenek majd látni. Ez egy sajátságosan gyermekszínjátszó műfaj, úgy hívják, hogy szerkesztett játék. Történetet ne tessenek várni, csak hangulatokat. Ratkó József verseiből állítottunk össze egy játékot, és alkalmazkodva a csoportnak a képességeihez és technikáihoz, miatt a lányok szinte mindegyike jár valami fajta táncra vagy mozgásos szakkörre, ezért igyekeztünk nagyon sokfajta dolgot ezekből felhasználni. Ratkó a múlt század 60-as, 70-es éveiben alkotó nagyon-nagyon érzékeny és jó költő, és az volt még a nagyon nagy szerencsénk, hogy van egy közeli ismerősünk, barátunk, Angyalföldi Zsuzsanna, aki a verseknek körülbelül a felét megzenésítette, és ez ad még egy külön színezetet a dolognak. Elsötétült város a szeme az összeállítás címe. Nagyjából egy negyedórás dolog, és nagyon-nagyon megdolgoztak vele a gyerekek. Remélem, hogy sikerül ezt a munkát úgy megmutatni, ahogyan ez megérdemli. És már így is túl sokat beszéltem, úgyhogy ha készen vagyunk, akkor kezdünk is. Kiabálj, ó de szép. Bebábozódva, fekete fába, faragott kőbe, belecsavarva, sejmes nyálba, puha időbe, talán kinő a holtak szárnya. Te
karba fognám az én eddigi életemet. Hát jobban, szemléletesebben nem is tudnám, csak így. Egy magas, sovány gyerekről, egy semlő, a férfiak. Felső testével, és ő hátrahúzódva, a jobb karját kifelé fordított tenyérrel, magasan, a feje felé emelve. Elsötétített város a szemem.
harmadnapra föltámadnak, mire virradnak. Adassék nekik gyönyörűség, szerelmükért örökös hűség, s adassék könny is, hogy kibírják a világ összegyűjtött kínját. Adassék nekik gyönyörűség, szerelmükért örökös hűség, s adassék könny is, hogy kibírják a világ összegyűjtött kínját. Ifjapacs 1, 2, 3. Aki volt, aki nem megyek? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Újratkát játszott a halál, keveset életre, halálra, és ha valakit megtalált, rácsapott a bunker falára. Mi is fordulunk. Napra nap. Lélegzetünket visszafolytak a barakok. Ifjapacs, pofont veszek, próbálta volna. Így volt, a halálcsal, lesett, nem számolt 10-esével 100-ig. Aki bújt, aki nem megye. 3 gyerekem bújócskán. Búvóhelyük, a fa, az old, nekitölnek a házfalának, és lesznek kis kezük alól, játszanak háttal a halálnak. Azt álmodtam, de meg ne szóljatok, mert nem velem Izabétől, amit mondani fogok. Azt álmodtam, hogy kénküveg alatt vagyunk, mint a lepkék, a bogarak, besorolva szépség és rang szerint. Városon, falun, ki a helyén, s tűhegyes kínnal földhöz szúrva mind, s vergölődik a furcsa gyűjtemény. S felénk hajol, elsötétül, oroszlás arccal az idő, Nézzek akárhová, gyerekarcon bújkál a fák közt. S rátalál mindenhogy gazdám, ifjapacs 1, 2, 3, csattanat legyenek. S keressetek más búvóhelyet, de ott is meglelnek. Hát mit tehetek? Bosszúból elszeretem tőlük a rovakat, hogy csak nekem fogadjanak szót. Madarakat szoktatok a kezemhez. Magamhoz édezgetem a füvekhez, mokrokat. Kinézem gazdáim szájából a szót is. Földjeikre úszítok vihart, és gyilkolom őket álmomban. És amikor túladnak rajta, viszem magammal az egész falut mindenestül. Föld alatt van, vigyázzok rá, ne lépjen, nem tudom miában költi föld az élet. Könnyű soványka teste, nem tudom mi vélem, pohár a búza lettem, vigyázzok rá, ne lépjek. Fű fűvel, fa fál, kő kövel, hó havar, avarzik az avar, virág virágon, világ virágon, emberedik rád, ládasásig, és ez szélszel elkörülkedik, hangszerelgó, bangmarangó, kapukapó, fog, magzik. Előmegy a pacsa, utána meg megy a pacsa. Istenem, milyen baj lenne, ha a pacsa meg a pacsa más irányba menne. Nagyon egy kenyérem, szemünkbe hulló fény.
Most már befejezem. Igazság adatott mindeneknek. Igazság adatott a gyermeknek, aki immár felállhat a sámiról, és leeresztheti védelmül felemelt jobb kezét. Kilépett. Ki is lép a félhomályból, embernyi emberré nőhet, mint bárki más közülünk. Vigyázzatok! Ha közelítek hozzá, ne gyors hirtelen mozdulatokkal, mert megriadhat. Lassítsátok meg az ölelés mozdulatát is, és ne felejtsétek el ezt a leckét, mert az embertelenség mindig megítéltetik. A következő produkcióról szeretnék néhány szót mondani. Az a szerencsé adatott meg nekem, hogy ebbe a csoportba pontosan nem is tudom, 28-29 körüli gyerek jelentkezett, és azért szeretném, mert tudom, hogy elfogult vagyok, de ezek a gyerekek vállalták azt, hogy ők nincsen olyan darab, ami ugye ennyi szereplőt felhasznál, ezért vállalták azt, hogy ők két csoportban dolgozunk. Ez azt jelenti, hogy egyik sarokban az egyik, a másikban a másik. Nagyon-nagyon büszke vagyok rájuk. Amikor az egyik csoport próbált, a másik itt meg lehet tekinteni a pályázati rajzokat, csöndben rajzoltak, és senki nem jött oda hozzám, hogy pisilni kell, vagy belém rugott, vagy akármi, hanem annyira megtanulták egymás munkáját tisztelni, és hogyha ez az év csak ennyiről szól, akkor azt mondom, hogy megérte. Heltai Jenőnek a Bölcsek könyve című könyvéből készültünk, válogattunk ki történeteket, mi keressük az igazságot. Azt, hogy mi a tanulság, és ez az előadásom címe, és jöjjenek már, legyenek szesek, nem tudok annyit beszélni. Jó? A következő alkalom, ahol a színjátszóink megmérettetnek, az április 18-án lesz a Vörös Sándor Gyermekszínjátszó Fesztivál. Ebben az évben Inács rendezi meg, de már meghívást kaptunk Biatorbágyra május 26-ára, és vannak még ilyen környékbeli meghívásai is, és ez azt jelenti számomra, hogy megéri dolgozni, mert valahol úgy számon tartanak minket. Azt hiszem, mindenki előkész, egy picit jöjjenek elé, jó, hangosan, jó? Jó? Nagyon hangosan. A pénz a fontos. A szeretet a fontos. A szeretet a fontos. A barátság a fontos. A sok pénz a fontos. Ha olyan okosak vagytok, akkor bizonyítsátok be. Mi azon a tudás, amit birtokoltok? Mondok egy mesét. De jó lenne, ha lenne egy okostelefonom. Én egy házanagra váljam. Ha sok pénzem lenne, PS2-t vennék magamnak. Én megvenném azt a halsebességű licajt. Elhoztam nektek az erdő mezőkincsét. Kedves, Nem adom fizetségnek.
Kéred, kéred, mint ahogy a mesékben szoktál? Nem kell a lelkedek, csak annyit kérek, hogy minden este fűtsetek be a kandallóba. Rendben, legyen úgy. Van itt minden. Ékszer, dollár, euró, font, grivna. Ne kapkodj, majd szépen elosztjuk a kincset, azt meg hagyjuk, az nem értem, csak hozzá. Ezzel megvan. Most meg fűtsünk be. Felesleges, hiszen már nyár közepe van. Mióta osztozkodunk itt? 140 napóta. És most visszaveszem az erdők, mezők, rétek kincsét, mert nem tartottátok be az ígéretet. Ott van az elfogult forint a szekrény alatt. Elfagyizzuk? Ez nektek a tanulság? Látjátok, mondtam, hogy a pénz alatt van. A pénzek elkátláztatja az embert. Disznókodás! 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 Mit parancsol? Fekete kávét. Hány cukorral? 7 tál? Ezen kívül még valamit? Egy doboz tortát. Kis vagy nagy szeretet? Csak egy közepeset. Itt a számla. Nincs pénzem, ettől féltem. Akkor megverünk. Hogyan bosszúlannál meg ezt a kegyetlenséget? Elmegyek a fösvény magdíszlóban. De adok pénzeljárást adsz róla? Adok át. De legyen kedves drogdisznó és a piros disznó is. A magdisznó a legnagyobb disznó közülünk. Verjük agyon és osztozzunk a vagyonán. Kedves barátom, mi ketten erősebbek vagyunk, mint a piros disznó. Ha ő kimúlna, elosztatnánk az ő pénzét. Most már enyém az egész vagyon. Elmegyek a pincérekhez és megleckéztetem őket. Szemmel sertés úr. Nem sertés vagyok, hanem a zöld disznó, akit átengáltatok. Ezért nem adok nektek borra valót. Könyörülj rajtunk! Csak most az egyszer! Soha többé nem fog előfordulni! Nincs kegyelem! Akkor megverjük! És megdöglött a zöld disznó. Azért döglött meg, mert illetlenség volt borravaló nélkül távozni egy vendégültől. Nem azért, hanem azért, mert disznó volt. Nézd, milyen szépek a liliomok. Az ártatlanság vidámban. De nézzetek, ránk nézzetek, mi is itt vagyunk. Nézd, milyen szép pirosak a pikacsok. Elpirultak? Mitől? Szégyellik magukat. Nem értem. Majd a nagy leszel, megérted. Már megint itt van a szerelem. Már megint izzad a tenyerem. Már megint itt van a szerelem. De szép a körmöd. De szép a szád. De szép a hajatok. De szép a fűződés. De jó a mobilod. Hopp.
vállal az ember, helyrehozhatja azt, amit az életében elügyetlenkedett. Ez igaz. Ez nem a bajmese, hanem a hollóé. Az a hiszékeny holló. Nem, az a bölcs róka meséje. Milyen szép madár vagy te, holló. Ne próbálkozz ravaszni, úgysem tudsz átverni. Hallom, hogy zenei egyetemet végeztél. Tényleg szépen énekelsz? Ja, most adtam koncertet. Sajnálom, hogy nem maradtam róla. Azt akarod, hogy énekeljek neked, és lehetsem a sajtot a földre, hogy megedd. Dehogy is, laktózérzékeny vagyok, nem ehetek tejterméket. Na jó, éneklek neked. Érik a ropogós cseresznye. Tényleg szépen énekelsz, csak kár, hogy ilyen gyenge a hangod. Azért gyenge, mert túl messze vagyok tőled, bár mindjárt odarepülök mellett. Viszek a babámnak. Milyen sok macera van ezekkel a mai túlképzett celebekkel. Hol van az igazság? Merre van az igazság? Ki mondja meg, mi az igazság? Hol találom az igazságot? Vizet érik, igazság verik, hulláma elfedi bűnöt, tükrébe látod a lelked. Csálimó, mi a pálya? Lesz is Panaméknál egy buli, ütközünk. Merre, Magyar Miska? Világot látni. Miért álltál meg, Magyar Miska? Átszomjaztam. Nem iszol a tavamból? Tiszta víz. Hulláma elfedi bűnöt, tükrébe látod a lelked. Partjátszok, barinők jönnek? Á, király, jó, de ne parázz. De gyönyörű csaj vagy te? Ki vagy te? Én az igazság vagyok. Itt lakom a tóban. Nem ismersz. Mit parázol? Soha nem is látok, és soha nem is hallottam még. Nem hallottál az igazságról? Hogyan hallottam? Aki itt lakik a tóban. Hogyan hallottam volna rólad, hogyha nálunk vezetékes víz van? A legfontosabb emberi tulajdonság az a szépség. De nem mondjál már ilyen hülyeségeket, akkor hallgassák, amit én mesélem. De szép a haja, milyen arcú, de szép a hőre. Jaj, ne, ez a legszebb zsebkendőm, belehalok, ha nem kapom vissza. Visszaszerzem. Jó, menj. Nincs mit tenni, gyere drágám. Ott én rövidávú volt, válasz magadnak külsőként. Az igazi emberi érték a méricetben rejlik. Na nem mondd, kisanyám! Ki vagy te, Szívi, hogy ilyen szépen énekelsz? Én a Filemina vagyok. Szépen énekelsz, bár sosem hallottam rólad. Az vagyok a madarak közt, ami te vagy az énekesnők között. Én vagyok a legnagyobb sztár. Na és mennyi a fölépti díjad? Ingyen énekelek. Na várjál, ne tévesszük össze a dolgokat. Ha nem kapsz pénzt, akkor te nem vagy sztár, hanem legfeljebb egy zseni, akire nem kíváncsi senki. Na pá, tehát akkor mi a tanulság? Hol
Szeretném megkérni a kedves vendégeket, hogy itt az udvaron ugyan nincsen szék, de nagyon rövid az előadás, hogy fáradjanak ki és folytatód egy utolsó előadás. Nagyira figyelek. Jó? Pedig nem. Nem, így jöttem, csak úgy lezárt. Gyere! Vigyek egy széket? Jaj, összecsuklik a... Aha, nekem is. Igen. De tudod, hogy pártos vagy, vagy sem. Már a bogiéknak ki lesz. Vigyek ki neked a széket? Nem. Biztos? Ja, jó napot! Bár jó, most legalábbis nekem már melegem volt. Szia! Úgyhogy... Nem kell nekem, nincs ideje. Akkor visszaviszem. Jaj, hogy oldjam meg. Hol álljak hajon? Ide középül, nem? Oda vagy oda? Aha. Jaj, itt jól leszek. Hello! Már el van, hogy nem veszik el Géza szólja mamának, hogy ő is jöjjön erre, mert onnan nem fog látni majd semmit. Itt fognak szeretni. Nem. Gina! Mindjárt. Várom, még egy kicsit összeszedik magukat. Persze. Megpróbáljuk először, ugye tömörítjük, aztán majd úgy, hogy a... Lázár Ervin novelláiból válogattuk. Ez egy olyan játék, ahol nincsen történet, mi is ilyen hangulatokat szeretnénk közvetíteni. Egy kicsit rossz, mert ugye kicsik vagyunk ahhoz, hogy erős hangunk legyen. Most nem akarok mentegetőzni, de na, szóval nem igazából jó ez a tér, de meg fogják tudni csinálni. Nagyon szeretném megköszönni a Fóti Színjátszók nevében Angyalföldi Zsuzsinak a zeneírást. Tapsoljuk meg! Évek segíti a munkánkat, hogy zenéket ír a mi őrületeinkhez, úgyhogy és jó szórakozást kívánok! Ja, álomjáró. Adri vagyok. Budapesten születtem, csalódtam az emberekben, gyűlölöm a hazugságot, szeretem a
Budapesten születtem, csalódtam a Tesco-ban, gyűlölöm az ognimat, szeretem a fagyit. Patricia vagyok, Budapesten születtem, csalódtam a fákban, gyűlölöm a macskám, szeretem a tengermászót. Takács Szamár vagyok, földben születtem, csalódtam a káposztában, gyűlölöm a papírt, szeretem a cipőt. Marcias vagyok, tudósnak születtem, csalódtam a bolhákban, gyűlölöm az önző embereket, szeretem a 13-ast. Szomorú vagyok, Sashegyen születtem, gyűlölöm a lámpákat, utálom a fákat, szeretem a kagylókat. Mit csinálsz állatjáró? Keresek. De hát, mit keresel? Szépet. Szépet. Illatosak. Szelideket fogyják. Hol van az a kis ház, hol kevesen járnak, és ahol szeretnek, és csak reám várnak, és csak reám várnak. Merre felé menjek, arra fogok menni, ahol vannak, fölnézek azokra, fénylő csillagokra. Merre nincs csillagfény, arra fogok menni, ott fognak engem igazán szeretni, igazán szeretni. Vigyázz, Balázs! Vigyázz a gyökerére! Tedd ide a cserepet! Fogd erősen, emeljük be! Tegyél hozzá egy karost! Rá a földet! Ideális! Öntözd már! Ne szól hívója! Csak öntözni jöttelek. Engem az idő ezüstös könnye öntöz. Nem értelek. Az idő ezüstös könnye a harmat. Ide ültettelek a cserébe, hogy ne essen bajod. A nap ezüstös sugarára vágyom. Gondolj a vegyszerekre. A leveleimről leterednek. Jönnek az erdőbe a fakipurcantó gépek, melyek eltapossák gyönge tested. A láztalpak egyszer csak elmennek, és mint angyalok útja, úgy tart felém a nap sugara. Nincs ki meglazítsa a gyökereit. Versengünk sok fűszállal, kinyújtja magasabbra gyönge testét. Kitérünk meg elébb a csillogó fény. Nagyon vágjanak, rövidre, mint az árnyaklap, és úgy szikáz, hogy pontosan mindennek pontos árnya van. Csak a folyó szökik maga, árnyatlan, mint az éjszaka, s hogy látszik, mint madár a tollát, kivon két villogó vitorlát. A felhő kezet nyújt felém. Mit beszélsz? Kezet fordít tiszteletből, megbecsülésből, bizalomból lehet. A felhők nem fognak kezet. A rettegés az ismeret közt, mint hídból görnyedek, de minden eleben eszköz, a tárgyak, szellemek, a félelem sötét öléből, egy hídra vezet rá, jut rajta nemzetálom élő, de mind hová, de mind hová. A rettegés az ismeret közt, mint hídból görnyedek, rendítenek eleven eszközt, a tárgyak, szellemek, a félelem sötét öléből, egy hídra vezet rá, jut rajta nemzetálom élő, de mind hová, de mind hová. Kerek a hold, mint egy fényes pénz. Nem pénz, inkább labda. Holdfoci. Az nem létezik. Hitetlen vagy, te egy hitetlen vagy. A piros sapkásokat újra vesztésre állnak. Már nincs reményük, és szörnyűnél a labda, de az ellenfél
bocsássak meg neked eltűnőben. Szegzugos cserne éppen ott a part, ahol a szonlet bezselők a hőben, s idegen légió fakaszt. Úgy hívsz csupán, de nem forrásnak hőben. Egy új játékos a pályán, s nála a labda, közelít az ellenfél kapujához, bravúrozik, lő, és gól! Emberek, a piros sapkások már 5-1-re állnak. Ki a fene vagy te? Sose láttalak! Mit keresel a pályán? Félművelt focisták. Nem olvastok József Attilát? Az meg ki a franc? Jobb, ha elhúzol innen. Ha a téren játszanak a gyerekek, Isten közöttük ott őgeled. Istenem, te szép édes patak, hová futottál, szökeltél előlem, s hogy csillapítsam buzgó szomjamat, s hogy bocsássak meg neked eltűnőben. Szegzugos cserne éppen ott a part, ahol a szomlet percselőbb a kőben, s idegen légiónyi klín fakaszt. Úgy kint csupán, de nem forrásra hőben. Nézd, milyen hatalmas sereg! Mire való? Békefenntartók. De hát fegyverük van. Fegyver kell az, hogy a békét fenntartsák. Az ki? Egy tizedes. Most mutass egy százados. Százados légy ki? Egy ezredes. Ezredes hozzám. Egy huszadost. Nincs olyan ránk. Miért nincs? A tizedes 10 katonának parancsol, a százados 100-nak, az ezredes 1000-nek. És a huszados 20 katonának nem kell parancsolni? Ne viccelődj! Most tegyétek le a fegyvert. Legyetek egyedesek vagy nulladosok. Ne hülyéskedj! Nem lehet csak így össze-vissza parancsolgatni nekik. Rajtuk múlik, hogy tudnak-e önmaguknak parancsolni. De hát, miért kéne önmaguknak parancsolni? Látod, nem érted. Magas hegyekre állítok, hol megfejtődik 100 titok, hol nincsen bűn és nincs piszok, csak fényesség és náci szó. Perzsel torkomra száll az est, hadd több világot sima hold, hadd több erőt az ismeretre, s az életet a vágyra fel. Ott a göncölszekér. Mindig ott van, nem húzz el a ló. De elhúzod, csak éppen az egy kék ló. Beleolvad a kék színébe. Nem látom. Nem kell látni, elég tudni, hogy ott van. Önök egy kék lovat hoztak fel a második területi lakásban. Kék? Nincs is kék ló. Meg kell vizsgálnom. A szobában. A kék sörénye. A konyhában egy lószám. A komrában egy kék pata. A fürdőben egy kék tompon. Kék nyerítést hallottam. Ott a kék sörénye. Nincs ott semmi. Maga is láthatta. Hol? Itt van a levegőben. Mutatja, és a táj feláll. Mutat, gurít, sziklát emel. Mutatja friss rügyén a fa, hogy télen át is mandula. Napnál világosabb a nap, s a házak is színt vallanak. Tagolt a part, a test, a szó, hajózható, tapintható.
s oly pontosan szalad a tér, a tengeré, az égér. Irtózatosan nagy feje volt, mint egy ház, mint egy gáztartály, mint egy uborka szállító vagon. Azaz, hogy nem is volt akkora a feje. Csak mint egy krumplifőző szemszeg, mint egy szapulló, mint egy oválos. Tulajdonképpen nem is volt akkora a feje a normálisnál. Mint egy jól megtermett úrita, mint egy felfújt barhahólyag. Mondhatnál azt is, hogy rendes nagyságú feje volt. Nekem vagy nem is volt akkora a feje. Kisebb volt, Mint egy konzervdoboz, mint egy uborka, mint egy nagyobb fajta alma. persze, egészen kicsi feje volt. Mint egy gombos tűfej, mint egy mákszem, mint egy ruhatető. Ennek az embernek, aki szembe jött, egyáltalán nem is volt feje. Gyere le! Még megázol! A víz az élet. Kell is az eső, kiszáradt minden ebben az aszályban. Elpusztul minden víz nélkül. Elpusztul a világ, mert ti a föld mélyéből akarjátok meríteni a vizet. Tehát a víz a kútból van. A kútból? És most mit ásol? Égi kutatások, hogy tisztító víz hújjon ránk, hogy csillagdarabok szitáljanak a földre. Égi kutat odafönn. Égben kút, van benne víz. Ez lehetetlen. És mégis hogy? Lejárhat a hosszantartó sötétségkora. Minden embernek van egy csillaga. Ha a csillag megszületik, ha a világ hagyja, hogy megássuk az égi kutat. Gyertek velem, nézzük együtt az égi kút kékségét. Olyan magas házak között élek, el is vesznék, ha nem vigyázna rám, néhányit felejtetnének, pedig szeretnék nagyobb lenni, mint a házak. Meglátnám messziről, amíg szemem fölé emelte nyírve, nézelődök és szomorú vagyok. Piros szemű madaram, oldalaj, sok szép földet bejártam után. Szeretném felvenni lelkem dalával a szomorú szívét a világon, s megbocsájtok annak is, aki bántott. Szeretném a keblemre ölelni az életért küzdő fájó rabot. Szeretném feltámasztani, aki halott. Szeretném, hogyha lassan forogna és végre megállna a nagy kerék, de legjobban szeretném, ha szeretném. Én szeretnék hallgatni csodákat, és ezer gyönyörű szépet meg nagyot, s aztán meghalni, mert én az álom vagyok. Szeretném felvenni
meglepetést szeretnénk adni a gyerekeinknek, úgyhogy várjuk. Jön. Valahol jön. Egy pillanat türelezünk. Nagymami. Nem tudom. Ott hagytuk be. Ki jött? Ott. Hol van? Elmeletes hadot csinálunk, azt csiszoljuk. Nem látod? Nem lehet az állni. Ott van. Ja, aha. Játszó, menjen oda egy kupacba, jó? Ja, aha. Ja. De nem. Hát, előfordul. Mennyiért nem azt? Szoktak súgni, meg súgó is van mindig mindenkinek. Még szigetsz oda. Viszontlátásra. Szűn néz ki ez a part. Úgy jó a meglepetés, ez most nem nektek jött, de nem baj. Úgy jó a meglepetés, ha várni kell venni egy pillanat fel, arra kérlek benneteket, hogy játszunk addig egyet, és hogyha nagyon hangosak vagytok, akkor meghallja ez a bizonyos meglepetés. Papi, jó, indul! Csöndben vagy. Figyelem!
Na, ennyit Jaj, ne, maradjunk hátra. Siessünk. Meg tornádó legyen. Meg a két mádának takarítani kell. Futásra jobb beteg leszel. Jó. Mindjárt jövünk. De csak itt? Csak itt? A napon is ügyes.